Hallo mindenkinek itt Licsici, és újra videózni fogunk, most pedig viszont Halo 4-ezni fogunk Ákossal. Hello! Már így jobban hallanak szerintem. Jó, akkor sziasztok! Most csak engem nem hall. Jó, mindig. Most én mondom, hogy mit fogunk csinálni. Jó. És ma Halo 4-ezni fogunk, Ezt már és mondtuk. most egymás ellen fogunk menni SWAT típusban. Tehát az olyan, hogyha fejbe lőnek, akkor rögtön meghalsz, és sokkal kevesebb a páncélod. És most pedig a Haven pálya fogunk játszani, ugye? Igen. Igen. Az kicsi a pálya, és jó. A lényeg az, hogy én fogok nyerni. Hahaha, tudsz még ilyet? A te sniper tudásoddal, Hát, a te Halo 4 tudásoddal simán nyerek. hát többet tudok, mint te. Hát, nézzük meg! SWAT! Itt tök szar, nem tudom nézni a képernyődet. Enemy team. Hallom a lépéseidet. Te hol a szarba vagy, lent vagy fönt vagy? First strike. Ennyi vagy. Gain the lead. Úgy, jól van, na! Hagyj békén. Ennyi vagy. Ennyi vagy. Gain the lead. Jól nem Ennyi. szoktam meg ezt a nagy tévét. Jó, amúgy tényleg Tomival tegnap olyan kicsivel játszottunk. Anyád. Ennyi vagy. Ennyi vagy. De legalább több, mint te. Ennyi vagy. Kösz, nézed a képernyőmet. Haha, csak is azt csinálom. Ennyi vagy. Win. Ez hány pontig megy? Nem tudom. Én Egy kill 100 pont. aha, úgy állítottam be. De ami még időre megy. Anyád. Add be. Há. Hol vagy? Hát jó van, így nem ér, legyenek 10 pontosak. Haha. Haha. Hát jó van, na, de ez 100 pont volt, ez így nem ér. Hát neked is az van. És hány kör? 2. Ja jó, akkor ez most a visszavágó kör, ugye? Igen. Szóval hát úgyis veszik ezt, szóval csak mindegy. Nem hallom a játék hangját, könny. Aha, persze. Ennyi vagy. Ennyi vagy. Hagytam magamat. Hahaha. Jó van már. Luck. More skill. Kill wins. Next kill, please.
De belét lőttem, nem fájt? Kicsit kussoljál, vagy megverlek? Ugyanolyan hülye pontszámunk. Az előbb is 300 volt. Na jó, visszavágód, ez így nem volt jó, hogy 100 pont egy kill. Jó, beállítom azt, hogy ne legyen 100 pont. 10 pont az eredeti kill. Ezért is kapok pontot. Az konkrét. Én alig kaptam 448-at. Én is én ugyanannyit kaptam. Nincs az, hogy unlimited? Igen, itt van. Unlimited lesz, akkor jó. Aha. Hé! Mi van? Viszket a pöcsöm. ez most... Ez benne lesz? Igen, ez benne lesz. Akkor némíts le arra a pillanatra, létszik. Hát, nem is tudom. Akkor rohadj meg. Nem szoktam hozzájárni, hogy képernyőhöz. Mert tudod, nekem új tévém van. Azért viszont elnézést kérünk, hogyha Ákosnak a hangja picit rossz, mert most... Mert Skype-on beszélgettünk, és a Vermédiával vesz fel a... Ákos, be kell menni, tehát. Úristen. Csicsi pedig csal. Én? Dehogy. Ez csalás. Jó van, na, hagyd békén, hagyd békén. Úristen, úristen! 20 pontot kaptam, mert headshotoltalak. Anyád. Most mi lesz? Na? Leestem, nem áll. De mindig 100 pont egy ölés. Tudom, az baj. Problém. Te hol a szarba vagy? Nem ott, ahol te. Megöltük egymást. Ja. Ne! Oh. Ez skill. Ez most luck volt. Ez szerencsé. Aha. Az mi? Az hogy találtál el onnan? Amúgy megnézed a videóban. Amúgy meg skill volt. Ah. Legalább belét lőttem. Nem. Ez mi? Skill. Hack. Skill. Hack. Skill.
Skill! Ajjál, skill. Ez most hack volt. Azt hittem te ölsz meg. Én is! Ez mi volt? Ez skill. De tudod, hol spawnolok, ez így nem ér. De hogy így? Úristen. Luck. Headshot. Luck. Szerencse. Headshot, de... Ah! Szerencséd volt. Luck. Hol vagy, Ákos? De buzi camper. Szerencsed volt. Skill. Mi az anya? De, na! Skill! Skill? Skill. Luck. Skill. Luck. Skill. Luck. Ez mi a szar? Mi van? Teleportáltam. Teleportálgat, hallod? Teleportáltál. Aha. Úristen! Leestem. De mi az? Enyém lett a kill. Ó, kurva anyja. Szerencséjed volt. Szerencse! Skill. Szerencse. Anyád. Úristen. Szerencse. Skill. Ki az anyád? Luck. Skill. Ha a 100 font is visszahozod, így nem lesz jó. Azt hittem buzi campert játszol. És így is van. Ez nem kemperség volt. Szerencse. De szerencse! Double kill. És Upsi. Hol a szarba vagy? te hol vagy? Én ott középen, ahol mindig is. De ez tudja egy hack már. Ez már hack. Úristen. De hack! Killing spree. Hack! Hack az egy hal. Most kaptál egy killjoy-t. Ennyi vagy. Ennyi vagy. Na jó van, bekeményítek. Ez csak mázli volt, jó? Már azért van. Nem. Vissza is. Anyádat hozott be. Ha visszahozom, szóval mindig.
Ja! Ja! Nyuszi! Ne! Visszahoztam. De! 1 minute left. Anyád. Azt hittem túlélem. Csak hiszed. Remélem nem kempelsz. Hát jól hiszed. Újság. Hol a picsába voltál? Ja, jó, láttam, jó. 30 seconds to win. Ne! Úristen! Amíg az csak ebben a 10-esben már csak bújnom kell, 10 és én seconds nyerek. to win. Természetesen. Round over. Ez csak a round volt, szóval... Szerencsé. Nyerhetek, Jussika. Nem, már nem jelhetsz. De hogy nem? Fogadjunk, hogy ezt megnyerem. Fogadjunk, hogy ezt most nem te nyered. Most ezzel a fegyverrel fogok menni. Azzal, amivel meg foglak ölni. Tehát az az levegővel? Upsi. Szerencse. Ennyi vagy. Szerencse. Skill. Skill. Szerencse. Skill. Skill volt. Skill. Skill. Mondom, hogy nem vagyok hozzászokva nagy képernyőhöz. Szerencse. Szerencse. Ez nem ér. De nem szerencse, skill. Na most bekémítek, mert most új fegyver van. Tudtam! Assassination. Retribution. Ez mi? Nem ér, ez nem ér. Hallottam, hogy izé. Hagyjad már, hogy létezzen. Miért nem hagysz létezni? Na jó. Ez nem tetszik, ez a fegyver. Ez fos. Egy lövés volt. Bye bye. Ne nevessél meg, papám. Stökje be. Anyád! Ja, jó van, tudom már, hogy hol vagy. Hallod? Sprinteltem! Sprinteltem! Nem ér, nem ér. Ez ért. Ez nem ért. Ez sem ért. De, aj! Anyád.
De anyad! Nem hozod vissza, barátom. Hát meg... Te mit vagy? Nem jött be. Nem jött be. Ha? De ez mi hallott, Csicsi, te hackelsz? Jó, ez kell. Egyből tudod, hova spawnolok. Nem csak titelt, hogy merre vagy. Nesze bazd meg, double kill. Elő ki az anyád. Legyen az a szava, hogy csak fent lehet maradni, jó? Jó, én fent vagyok csak. Hát én nem látom, hogy fent vagy. Nem látom. Úristen! 5 minutes remains. Nem, már nyeres álló, szóval csak mindegy. Ennyi! De... Haha, Az meg. ennyi! Ennyi! Hol vagy? Hacking. Ennyi. Anyád. Szerencse. Kill. Ennyi. Ennyi. Szerencse. Kill. Szerencse. Ez Kill. mi is, bazd meg? Levegőből headshot, ez volt. Nem. De... Ez Ne hackelj már! Nem hackelek. Úristen, Ne is ilyen Kill camper puszi gyerek. nem vagyok camper. Mozgottam. Hát téged utánozok. Látod? Most mozogtam. Ütöttem. Aha. Csak mellé. Ennyi. Skill. Szerencse. Ennyi. Skill. Szerencse. Skill. Úristen! Csak fent. Emlékszel? Mi? Csak fent. Csak fent. Anyád turbo popsi. Headshot. Skill. Er vagy. Headshot. Luck. Nem, skill. Szerencse. Szerencse. Igen, ez tényleg szerencse. Skill. Tudod mondani szerencse? Skill. De, das Horn, ja? Ja.
Kill. Szerencse. Biztos, hogy nyerni fogod? De Csicsi, hagyjál már, tudod, hogy én vagyok a jobb. Hát, dehogy vagy jobb. Csak azért nyertél tegnap, mert kis képernyőm voltam, és én megszoktam a nagy képernyőt, tudod? Szerencse. One Jaj, nehogy minute behozzam már. Hogy fogod, hülye vagy? Úristen, jaj! Hallod? Megbaszlak. De ez mi? Nyomd meg, és most nem fogsz megölni. Ennyi vagy. Thirty seconds to win. Hol vagy? Várjál, leestem, ne ő meg. Megyek, sietek. De... Nem fogod nyerni. Nem fogod nyerni! Nem, Victory! Victory. Ennyi. Tudom, mert az előzőben nyertél, de én ebben én nyertem. Egy ponttal, jaj! Ennyi vagy. Victory! Egy kill-el nyertél. Na jó, most menjünk egy izét. Mit szólsz hozzá? Egy PvP-t. Hát ez is PvP volt, de tök mindegy. Mármint egy izét. Tudod, hogy értem. Jó, menjünk Big Team Battle-t. Jó. Én magnummal öltem többet, Csicsi, mint te. Le vagy szarva. Nekem jobb színem van. Nem, nekem jobb színem van. Nem, nekem jobb színem van. Várjál, mindjárt jövök, megyek inni, jó? Nem ihatsz. És megvakarom a tököm, mert még mindig viszket. Hát De már is benne lesz? mi? Baszki. Mi lesz benne? Melyik legyen? Ez jó? Jó legyen ez. Jackpot, aha. Ez nem tökéletes. Most két gépfegyvert lehet, aha. Nem áll. Kezdett jobbnék. Na, itt vagyok. Jó, pont kezdődött. A Settler lesz, vagy a Ragnarok? Nem néztem, nem tudom, nem szavaztam, semmit sem csináltam. Én a Settlerre szavaztam. Le vagy szarva. A Settler jó pálya. Nem is ismerem. Azt Mert szerintem, fos vagy. azt szerintem új pálya, nem? A Settler nem. Nem. Ott egy gay, Ja. hallod? Van egy gyereknek neve gay. Ha! Igen? Infinity Slayer. Várjál. Úristen, de jó most ez a... Na, 100 éve nem éloztam. Várj, hogy már meg... Úristen, te bele vagy a kocsiban? Nem. Nem is ez. Úristen. Jó, már anyám. Ott van. Na, mi ez? Mi ez? Ah! Robbanjál fel, hülye gyerek. Jó, hallod, tök jól hívod, mert 100 éve nyomok.
Ennyi. Na jó, van már az lett egy perc. Eltarkodunk. Jó, vagy elvetem. Anyád is assziszt. Anyád is assziszt. Nekem eddig 3 kill. Nekem is mit látom. Azt. Ja. Voltak. Azt tölted meg, amelyik izé? Ez mi? Ez hacker. Request confirmed. Várjál, mit mondtál? Csak mit Azt az kérdeztél? ember tölted meg, amelyik felülről jött rám. Ez hacker! Na, legalább kaptam asszisztot. De miért assziszt? Úristen, mennyien jönnek! Legalább ne halt volna meg, az még jól ismert volna. De ezek teamwork-ölnek, ez így nem lesz jó. Mi meg nem teamwork-ölünk. Comeback kill! Basszus, lehívtam a shotgunt és már is elvették. Gratulálok! Úristen! Mennyien vannak itt. De mi anyád? Nincs mit. Te voltál az? Úristen, túl sokan vannak. Jó. Egy shotgun. Szeretem. Ezt megöljük. De anyád. Úgy akkor vannak itt. Mögöttem vannak, nem tudom, feltűnt. Jó. Ott a gay, láttam a gay. Jó, széttettem a gyerekről. Aki? Nem te voltál a szuti, szóval te is nem. Aki elfoglalta a kocsit? Nem. Azt mondta, hülye a gyerek vagy. Úristen, várjál. Azt hisz, nem baj. De anyád! Uff. Én most újra lehívom a shotgun. Ide. Jó, és most valahogy ide. Jó van, már sokáig tölt a izé. Ott láthatatlan. Van egy láthatatlan jel. Úristen. Tessék? Nem, Gigi-vel beszélek. Úristen, ne, úristen. Jó, most.
Jó, fent van egy sniperes, az nem lesz jó. Van még egy, nem tudom hol, de valahol itt van egy gyerek. Ott van. Áldott. Nem majd az a végre. Double kill. Kill. Double kill. Nekem is volt double kill. De már ugyanannyi killünk van. Aha, most már több killem van nekem. Jó, páncélző. Ha fel itt a fejem előtt lőttem el, aztán meg. Itt van egy gyerek, viszont ott van. Volt egy átszúrósod, de most az nem kell nekem. Five kill to win. Jó, várjál. Nekem meg lesz. Nekem is. Mindenkinek, mert a csapatnak van ez. Request confirmed. Na, hol vannak? De nem, én akartam! Nekem több killem van, neked több pont. Hát a pont az csak többet számít, mert az van olyan... 5 ponttal? Az azért nem olyan sok. Van olyan assziszt is. Én voltam az első amúgy meg. Te a Meg második... a második amúgy meg. Ne, az el van 5 szarva. ponttal, amúgy De meg. el van szarva. Amúgy meg. Mennyit kaptam? Én kérlem. 2000? Én 2970-et. Nekem 2981. Ha, ennyi vagy. Viszont nekem már csak 8000 is szintet lépek 48-ra. Jó, hogy nem vagy szarva. Megyünk még egyet? Menjünk más módon. Menjünk Sniperesbe, vagy SWAT-ba. Ne, Flood, az jó, nem? Flood? Aha. Aha, meg foglak ölni, mint hozzá. De mi mindig egy csapatban leszünk, nem? Nem, Jó, hát jó. nem biztos, de lehet. Megnézem, mivel öltem a legtöbbet. Machine gunnal, te pedig Assault Rifle-nel. És náluk a legjobb. Assault Rifle. Hát én voltam a legjobb. Már úgy csinálom, hogy én ezt így teszem. Én ezt ide. Még mindig megy. Nem halad, mert megállítottam. Jaj. És akkor jól fognak hallani, most jól fognak hallani a nézők, engem is hangosan. És akkor így jó lesz. Valahogy így gondoltam. Na, indul már. Még nem. Még csak 10 player. Ja, de induljon. Amúgy mennyi a max 12? Nem tudom, de pont leszarom. Melyik játékmód jó a? Úristen, itt egy 97-es, meg egy 130-as, meg egy 88-as, egy 60-as. Amúgy mikor leszel nem Spartan IV? Vagyis 4? Nem tudom, hát nem tudom. Black Site lesz. Mert hogy úgy értem, hogy Tudom. Pioneer vagy Tudom. Engineer. Vágom. Itt van egy Mastery amúgy meg. Ja, akik nézik ezt, és észrevesznek bakikat, hibákat, ami hang, vagy ilyesmi hibát, azt nyugodtan szóljon nekünk kommentbe, és akkor azt javítani fogjuk. Ahogy meg elég fáradtak, hogy... Nagyanyád tüsszentése. Aha, Ákos nem vagy már fáradt? Én már igen. Én nem. Hát egy picit fáradt vagyok. Mert ugye most forgattuk le a Far Cry 4-es videót.
Mármint a hangod fáradt, vagy hogy? Nem. Alapból fáradt vagyok. Hogy érted a hangom, mondjuk Úgy, már? te miután hazamentél a buliból, mennyit aludtál? Hát én nagyon sokat. Hát én 4-től aludtam, és reggel 9-kor keltem fel. Az azért lol. Te mi vagy? Én ember. Én is. Jó. Én úgy volt, hogy én elaludtam, tehát először ugye hazamentünk. Enyém lett a first strike. De igen, hazamentünk, vagy hát nem haza, hanem a mamámhoz. És ott lefektettek minket aludni, ott aludtunk 4 órát. Aztán fölkeltettek minket. És utána este aludtam sokat. Jó óra mennek. Úristen, leestem! Ne! Úristen, leestem. Ne! Követnek! Ne! Megöltek? Aha. Amúgy Ennyi vagy? emberként szar vagyok, de zombiként jó vagyok. De Te öltél meg? nem, mellettem lévő ember. Engem pont, hogy megöltél. Szerencsém volt. De ezek AK-sednek minden. Túl sokan vannak ott. Nem tudok felmenni. Többen is vannak már ott. De jó van, láthatnak van az a buzi. Last man standing. Már is leestem. Nem teleportolok. Hoppá! Enyém lesz az utolsó. Ne! Jó. Én egyesek killettem, 0 pontom van. Hát, Ákosnak szerintem elment a nettel, mert lerakta. Már újra hívjuk. Igen, elment a nettel, ezek szerint. Nem veszi fel. Nem tudom, mi történt vele. Hova tette? Ott van. Jó van, mert annyira. Ja, most nincs egy szuper képességem? Azon. Én nem fogsz megoldani, azt tudjuk. Jó, hát remélem még jó. Hát az is meghagy. Jó. Utolsó van. Ja. Túlban nem vagyok a legjobb. Éppen tárcsázom az Ákos, de nem veszi fel. Viszont körben még mindig itt van. Nem tudom, mi van vele. És ott biztonságos helyre akarok menni. Akarok. Az én voltam? Nem tudom, biztos. Ez necces volt. De én voltam az utolsó, nem baj. Fúj, mit csinál? Fúj! Fúj! Jó.
Most fúj, úristen. A lábát izélte. Jó, még újra ide jön Rákos, addig lesz egy vágás. Most meg tudom. Most megfejtem, hogy hová tűnt az Ákos. Na szóval már hívom az Ákos, de nem, hát azt mondta, hogy hív engem Skype-on. De hát én hívom, de nem veszi fel. Meg ő is hív engem, de nem írja ki. De most viszont swatozni fogunk. Eliminate the enemy team. Szóljatok, hogy látok el, de mit? De nem látok. Gain the Ja, lead. látok valakit. Ez easy volt. Ó, csak. Ó, ne! Kapja be. Hogy látok valakit? Hát jól nem láttam, de mindegy. Úristen, ne! Vagy nem halt meg, úristen. Nem akar kibújni? Nem. Látok. Ó, hogy vannak, nem most már mindegy. Eltűnt. Ott van. Hova tűnt? Meghalt? Mindegy. Ne! Oh. Láttam, körül akartam nézni, nem számítottam arra, hogy jön is. Ákos még nem veszi fel. Mindegy. Oh. Revenge, ez az. Basszus. Ne. Mi a szar? Kurva anyját. Ne, hallod, ott van mellett egy gyerek, a barátom, de nem szedít ki. Úristen! Ah! Úristen, de hol most hát honnan szedett ki? Ja, mindegy. Ott van. Ez az. Másik van szedve. Eltűnt. Ez nem lesz jó. Jó van már anyád. Én most kemper leszek. Jó. Ó, most nem jön senki, na. Most ne. Ott vannak. Anyád is assziszt.
Na, vissza, ott van egy gyerek. Ja, hátulról. Én hátulról megtámadom a közben. Úristen! Ja, jó, tudom. Majdnem triple kill. Mindegy. Hát ezt nem a csákost. Múlt sem fogja már felvenni. 60. Hacker, igen. Tovább. Nem jön ki. Ugye! Wins. Gyorsan, vagy ez a kill? Király. Over. Victory. De szép a lábam. Izmos. Ákos, hogy játszott, mert ha van 60 pontja. Noob. Most viszont szólok Ákosnak, hogy hívjon. Pillanat. Na gyerekek, azt mondom, hogy ugye most nem jön az Ákos, nem tudjuk, telefonon beszéltük már, csak Skype-on most valami baki van. Ezért most szerintem véget vetek, minden vége az én videónak. És azt azon kérdésem, hogy lezárom a videót, és ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, vagy iratkozzatok fel. További szép napot. Sziasztok!